Ez majdnem egy dal volt. Igen, Bencsi. Sziasztok, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz, ami a Vlogmas második része. Itt van velem Dezső Bence, aki a mai nappal még egy kicsit barátkoznia kell mi. Szóval, hogy ja, egy kicsit még fáradt, de én nemrég jöttem rá, eddig nem néztem ki az ablakon. Esett a hó. December 2 van, és esett a hó. Szóval a helyzet annyi, hogy felkeltünk, kajáltunk, én. Gyorsan összekészülünk, aztán kezdjük forgatni a Bronyapestet. És annyit hallottam, hogy elvileg menni fogunk sportolni is. Korcsolyázunk, ja. Nagyon izgi, úgyhogy ja, menjünk korcsolyázni, te most mész tusolni. Én gyorsan feldobok valami sminket az arcomra, hogy ne legyek ilyen csöves bánat, és utána folytatjuk. Hát 10 éve, amikor utoljára korcsolyáztam, akkor még tudtam, úgyhogy gondolom, hogy nem romlottak el a lábaim, vagy nem. Én nem tudok. Csak szerényen. Tegnap ezt már mutattam egyébként nektek, hogy ide kicsit bepakoltam a cuccaimat. Mindjárt ezt megpróbálom kinyitni. Amiből ki fog hullani minden. Aki még nem látta a Tati Beauty bemutató videót, az csekkolja le azt is. Vettem új ragasztót, ezt szoktátok kérdezni, hogy milyen pillaragasztót használok, ezt. És aki a karajás videómat nem látta, az pedig azt csekkolja le. Elkezdek gyorsan sminkelni. Hoppá! Ma ilyen izében nyomom, katonásban, military zöld, Calvin Klein, kis zöld. Mackó és egy fekete póló. Melyik az én törölközöm? Vagy természetes száradással száradok? Ezzel törölköztél tegnap. Istenem. Na menjél! De szép fiatal ember. Rólam is csinálsz beköltözős képet, Léci. Én Mackóba költözök be. Igazándiból itt van a Rebeka is, a Bence is. De nagyon durva. Sziasztok, hello, sziasztok, hello. Ja. Nagyon nagy szerencsétek van, hogy itt vagyunk együtt, és most felvettük. Remek szerencse, én megtenném a lottót. Csak szólok, hogy Bálint telefonszáma emeldíjas. Ja, igen, anyukátok le fog szidni, mert az 500 forint perfe. Köszönjük, köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Nektek is! Nektek is, sziasztok! Ja, várjál, ki van a Budapest! Ki van a Budapest első része, Réci? Köszi, minden. Bálint mindennapjait láthattátok egy mini klipben. De egyébként hihetetlen, tehát tényleg még a mai napig, mert beszélj nekem. Mennyi volt a rekord? Egyszer hányszor hívtak miattam napon? Hát volt egy ilyen 15-20, és tudom, hogy így nem győztem tiltogatni, mert most is azon, hogy szegényeket nagyon kedvesek, de hát a hívó letiltása jön, mert nincs mese. Na mindegy. Konosz! Nem, teljesen jogos. Hát, na, teljesen. Köszi. Na mennyi. Készülődésbe. Jó, excuse me! Most nem gérj, ezt a bit. Jó, ez hívott a professzor. Milyen professzor? Hát a 6 órás jelentés. Milyen 6 óra? Jaj, ne már! Kis money case! Szia kicsikém, ügyesen! Elmentek a fiúk, forgatják tovább a Brodát, úgyhogy most nekem van egy kis időm foglalkozni a mai videóval, ami most fog kimenni. Oh, honey, no,
Na, elkezdtem feltölteni a videót, az első vlogmas részt. Remélem, hogy telefonról is gyorsan fel tudom tölteni. Próbálom egyébként majd ezt a 3 órát tartani feltöltési időnek. Szerintem az működhet. Holnap fogunk menni édesnyelva a balett előadásra, képzeljétek. És ezt nem mondtam még szerintem sehol, vagy nem emlékszem rá, hogy nekem nagyon-nagyon-nagyon régóta vágyam volt, hogy eljussak egy igazi balett előadásra. Én nem tudom miért, de konkrétan rajongok a balettért, tehát volt egy olyan időszakom egyébként, hogy az Instámon vagy 10 balettos balett témájú oldalt követtem, mert egyszerűen imádom nézni. És édesanyától kaptam tőle 2 jegyet, és nem értettem, hogy mi, aztán amikor elolvastam, hogy balett előadás, rendesen sikítottam, úgyhogy holnap megyünk balett előadásra, nagyon várom, ha tudok, akkor mutatok onnan is nektek pár részletet. Teljesen izgalomban vagyok már, hogy végre menjünk, mert nagyon-nagyon szeretem nézni tényleg. Úgyhogy ez lesz egy holnapi program, én nem is tudom, hogy milyen programjaink vannak még. Amit szerettem volna nektek mondani, hogy tehát, hogy a mai nap folyamán, remélem, hogy a mai nap folyamán meg tudom csinálni, fel fogom venni a Jeffree Star szor Shane Dawson kollabos videót. Természetesen onnan is rendeltem nektek dolgokat, hát ez így mondjuk furán hangzik, hogy nektek, mert ja. De a lényeg az, hogy onnan is rendeltem pár terméket, még nem mondom el, hogy mit, egyébként most azon a dobozon vagytok rajta, hogy tudjak videózni. Rendesen nem hiszem el, hogy valaki lehet ennyire béna. Töltöm fel ugye a videót, és mikor már minden címkét, és címet, és mindent megcsináltam, kiixeltem. Nyilván véletlen, de igen, úgyhogy... Na mindegy, ti addigra, mire ez a videó kimegy, már látni fogjátok azt, amit most elrontottam. Mármint, hogy nem fogjátok látni, mert nyilván nem látjátok, de... Miért kell megnehezíteni a saját életemet? Azt mondjátok el, miért? Na, egyébként azon gondolkoztam, hogy amíg töltöm fel a videót, addig kifestem a körmöm. Most is ki van, de... Ilyen nagyon kis natúr, és valamiért szeretném egy ilyen bordóra befesteni. Úgyhogy most ez fog megtörténni, viszont úgy emlékeztem, hogy hoztam magammal körömlaklemosót, amire menet közben rájöttem, hogy téves információ, mert nincs nálam. Úgyhogy erre rá fogom festeni. Lesz egy hétvége, amikor kozmetikázni fogok decemberben. Viszont azután arra gondoltam, hogy csinálok magamnak egy kis műkörmöt, mert iszonyatosan rég volt, őszintén megmondom, szerintem tavaly karácsonykor volt utoljára rendesen hosszú körmöm. Úgyhogy ez még egy terv, amit szeretnék vlogmas alatt megmutatni nektek. Nagyon sokan, rengetegszer szoktátok kérni, és tudom, hogy mindenki ezt mondja, hogy nagyon sokan kértétek, de ezt tényleg nagyon sokan szoktátok nekem írni, hogy csináljak körmös videót, és mutassam meg, hogy hogy csinálom, mint csinálom. Az az igazság, hogy nagyon régen nem csináltam már, úgyhogy a mostani trendekkel nem is vagyok egyáltalán tisztába, meg hát nem tudom. Egész videó biztos nem lesz arról, hogy Rebecca a körmét csinálja, de kis klippeket fogtok látni, hogy mi fog készülni, és hogy hogy csinálom, de most csak egy sima lakot fogok rácsapni. És egyébként szerintem lassan a fiúk is jönnek vissza, úgyhogy ezt megpróbálom addig megcsinálni, míg visszaérnek. Képzeljétek el, hazajöttek a fiúk, és vettek kaját, meg vettek még egy valamit, amit nem mondhatunk még el, hogy micsodát, mert ez a brodába fog menni, viszont még nem most fog kimenni. Úgyhogy a lényeg az, hogy azt most nem mutatom meg nektek, hogy mi, de hogy mutassam, így nem látszik. Szia Dominik! Itt van, és itt van valami, de még nem tudhatjátok, hogy mi. Úgyhogy, ja, kifestettem a körmöm. De jó. Miért nem engedted, hogy nyitassam ki neked? Hát nem is tudom. Oké, okay, I believe you. Ne, még szárad! Honnan kellett volna tudjam, hogy még szárad? Te jó ég! Én az előbb azt hittem, hogy ez Fornetti. Az egyetlen olyan édesség, amitől rendesen meghalok. Muszáj. Az az igazság, hogy eljött az idő, amikor indulnunk kellene korizni, és itt van Bálint, és hát nem nagyon van kedvem. Valahogy innen bentről, a melegből egyébként tök jó ötletnek tűnt, de
Most, hogy eljutottunk oda, hogy indulni kellene, és tudom, hogy mennyire hideg van kint. Szóval, hogy ott fejeztem be, hogy bentről nagyon jó ötletnek tűnt, de valahogy most, hogy el kell indulni, már annyira nem tetszik. Úgyhogy felcsaptam még egy zoknit. Van rajtam két kötött pulcsi, majdnem elcsúsztam. Ez ugyanaz, ami tegnap is rajtam volt, mert ez a legmelegebb pulcsim szerintem, amit hoztam magammal. Hozom magammal a kis Timbit. Egy kis fejpántot is felcsapok, mert nagyon-nagyon-nagyon fogunk fázni. Hátul is van világítás valahol ott. Mi van a hangával? Az nem, a Szotyi, tesó. Az, az a Szotyi van, azt kínaiak csinálták azt az alkatrészt belőle. Na jó, bejelentkezünk nektek a korcsapályára, és bármit meg tudjuk korcsajázni. Szasztok, bástyák! Az előbb olyan ipari vetkőzések voltak itt. Van még egy ilyen olyan, ami... Bálint meg Bence félmesztelenkedett, mert ruhát cseréltek konkrétan. Jó. Úgyhogy most, hogy ezzel kész vagyunk, mehetünk korizni. Zsakori! És nem korizok, én leszek az operatőr, úgyhogy hát megnézhetem. Elmondanám nektek, hogy Bálintot éppen elkapták, megkamerázott. Nem látjátok, de ott van a háttérben. És nekem meg kicsi a kamerám, úgyhogy engem nem vettek észre. De mindjárt rendeződik a helyzet, és tudjuk tovább forgatni. Vagy nem. Vagy nem, és akkor marad az én kamerám. Ezért jó, ha ilyen kicsi kamerával jöttök, látjátok? Bence, én azért élem. Nagy nehezen kezdenek átöltözni, tényleg nehezen. Bálint elhárította a szekú veszélyt, annyit kaptunk kifetésnek, hogy nem szabad, hogy átöltjenek mások. Berakom. Ez az. Ezért kell lejönni. Szevasztok! Jaj, what? Tiszta homály vagy. Ez csak erdei gyümölcsös tea. Na, szevasztok! Megálltam egy Dezső Bence tea. Szőlős tea. Szevasztok! Elfelejtettem, hogy a kamerám ilyen hidegben körülbelül 10 perc alatt merül le. És ezt a kört most is lejátszottuk. De... visszaértünk. Olyan képet lőttünk Bencével. Kiraktad? Mindjárt. Bence már kirakta azt a képet. Nézzétek meg, légy szíves, Bence.dezső egy, köszi. Tessék, hogy mondtad te az előbb? Számlázhatjuk. Kiszámlázom. Nézzünk még egy kis sorozatot. Dominik csinálja magának a kis kaját. Halló! Tedd már el magadnak, te majom! Utána pedig mi fog történni? Miután? Hogy megnéztük a sorit. Te videót vágsz, Dominik videót vág, és valószínűleg én is videót vágok. Yes, yes, és yes. Úristen, a korizás, gyerekek, az... Kinek van nagyobb tokája, ha akarja? Sértegetsz? Na próbáljuk meg, fogadjunk, gyerek. Próbáljuk meg. Nem, mert kiscreenshotolják. Rebeka. Na, még egyszer, még egyszer! Nem. Még egyszer! Ah, gyerünk már! De nem mutatod! Talán már nem akarom. De ez vicces. Nem, tönkretesznek. Dehogy! Ez vicces. Ez vicces. Lehetünk kirabolni egy-két bankot. Pénzre
És akkor ezzel a klippel zárnám le ezt a mai videót. Az utolsó klip az már egy órakor készült körülbelül. Jelenleg 3:43 van. A mottom a decemberre és a vlogmaszre annyi lenne, hogy az alvás a gyengéknek való. Úgyhogy legyetek velem, szurkoljatok nagyon, megvan a második napi videó is, ezt holnap, vagyis hát már ma töltöm fel nektek. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, a holnapiban találkozunk, hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ha még nem vagytok, és természetesen kövessetek Instán is. Még egyszer köszönöm, hogy velem voltatok, holnap találkozunk, sziasztok!